Lehetőséged volt ugye most kipróbálni kicsit hosszabb távon is egy ZS-EV-t, egy MG ZS-EV-t. Ugye jelenleg ti családi autóként egy plug-in hibrid MG EH-t használtak. Mi volt a legszembetűnőbb különbség, vagy volt-e már korábban tapasztalatod elektromos autóval? Ez egy tökéletes elektromos autó, ezzel nagyon élvezetes a városban is, nagy akkumulátoros, ez 440 km elegendő, hát azzal már körbe lehet menni a Balatonon. Tehát ez már nem egy második autó, vagy nem egy ilyen a városban rohangálunk, hanem ezzel akár már komolyabb, nagyobb magyarországi kirándulást is lehet bátran kezdeményezni. Arról nem beszélve, hogy ez mivel állandó elektromos meghajtással bír, ebben érzi meg először azt az ember, amikor egy elektromos autóval el kell indulni, vagy egy folyamatos közlekedési helyzetben előzni kell, hogy milyen elképesztően másként reagál a gázpedál. Folyamatosan, állandóan váltás nélkül, mindenféle sebességkapcsolás nélkül, vagy teljesítményváltozás nélkül folyamatosan adja le ezt a teljesítményt, ami egy óriási élmény. Hát főleg, hogyha valaki szeret dinamikusan vezetni. Arról nem beszélve, hogy ezen az áron, és ez most egy nagyon csúnya dolog, mert nem mindig az árértékarányt kell nézni, de itt... De azért az is fontos. De az is fontos, amikor az ember autót vásárol, akár magánszemély, akár cég, hát nagyon nem mindegy, hogy mennyit kell kifizetni egy új autóért. És ugye most jelenleg a 2.150.000 forintos kedvezmény az mind a cégeknek, mind a magánszemélyeknek automatikusan jár, és ehhez még a cégeknél igénybe vehető a nagy akkumulátorosnál 4 millió, a kisebb akkumulátorosnál, ami még szintén azért 340-360 km-re el tud jutni, ott pedig 3.600.000 forintos támogatás van. Most, hogyha ezt így összerakod, mondjuk ez a fullosan felszerelt része az olyan 16-17 millió forintból áll meg, akkor ebből a 16-ból szépen leveszed ezt a 2.150.000-et, megleveszed az elnyert 4 milliót, akkor már mindjárt ott vagy, hogy 10 millióba kerül, és ehhez még hozzá jön a 0%-os THM-mel felvehető hitel, amelyet ráadásul 7 éves garanciával megtámogat még az MG, tehát ez már innentől kezdve önmagát el kell, hogy adja. A vezetési élmény, az árértékarány, a finanszírozási háttér, ez egyedülálló konstrukció. Igen, és pláne, hogy ugye ez mind magánszemélynek is elérhető, függetlenül az állami támogatástól. Még mindig 77%-on áll az akkumulátor feltöltöttsége, az még azt jelenti, hogy 309 km, tehát bőven le tudunk menni Győrbe, és még vissza is érünk, és nem, hogy nem leszünk nullán, hanem még utána még itt a városba is jártunk vele. Mi az, ami a legjobban tetszett a ZS-EV-ben? Kompakt SUV méret, mind a csomagtartó, mind a hátsó üléseknél, mind az első üléseknél nem luxury, de nem is kerül 30-40 millió forintba. Igen. Viszont vezetéstechnikailag, vezetéstámogatásilag, adaptív tempomat, sávtartás és egy csomó mindent, ugyanazt megkapja az ember, vészfékezést, ugyanazt megkapja az ember, mint mondjuk egy ilyen luxus autónál. Ilyen ár-érték arányban ilyen sokat autótól még nem kaptam. Mind élményben, mind biztonságban, csend van az autóban, logikusan vannak elrendezve a dolgok, vannak helyek mindenre. Vezetéssegítő rendszerek azért óriásiak, mert én mentem ezzel viszonylag hosszabb utat, és mondjuk kiszállni egy autóból 300 km vezetése után nagyon nem mindegy, hogy mennyit kellett nekem vezetni, és mennyit tett hozzá az autó.